teherautód nem csak egy eszköz, hanem egy harcos, aki nap mint nap szembenéz a szennyeződésekkel, és minden alkalommal nyomot hagy rajta az útpora. Átlagos sampon, átlagos eredmény. Félig tisztul, mattíthatja a felületet, és több időbe telik, mint amennyi belefér. Ez nem egy harcosnak való bánásmód. Itt az ideje, hogy tisztítás új szintre lépjen. Texol teherautó sampon nem kérdez, cselekszik. Egyetlen lépésben tisztít, véd és ragyogást hagy maga után. A Lugos formula gondoskodik arról, hogy minden makacs szennyeződés eltűnjön. Olaj, zsír, korom, egyik sem ellenfél. És a legjobb? A Texol minden cseppje a járműved védelméért dolgozik. Kíméletesen tisztít, nem támadja a gumit, sem az üveget, sem a fényezést. Ez nem csak tisztaság, ez egy életérzés. Ez a teljesítmény, amit a járműved megérdemel. A viaszréteg pedig biztosítja azt, hogy az eredmény tartós maradjon. 20 liter tiszta erő a teherautód védelméért. Vedd kézbe az irányítást. Texol teherautó sampon, mert az igazi bajnokok tisztán játszanak.